Három ország tengerpartján játékok között volt egy jó barátja, úgy hívták, hogy Jackie. Hiszen ő volt Puff a bűvös sárkány, senkitől se fél. Álló ország tengerpartján játékok köztér. Kilépett az űrbe a bőröm a szkafander. Ez így mögöttem rég a naprendszer. Pillanat a fényhez, amit 2000 év a fénynek. Ma már tiszteltük. A kis nem